Kedves közönségünk! Sok szeretettel hívom Önöket március 1-én 12 órára a Budapest Music Centerbe, ahol útjára indítjuk az idei évben is a Kodály Kórus kortárs koncertsorozatát. Első állomásunkon modernkori madrigálokkal készültünk Önöknek. Angol és amerikai kortárs szerzők mellett 8 kiváló magyar komponistának alkotásaival ismerkedhetnek meg, sőt 2 ősbemutatóval is készülünk Önöknek. A zeneszerzők olyan nagy költők verseit használták föl műveikhez, mint például Shakespeare, vagy Tasso, vagy Byron. Nekem, ami nagyon érdekes és furcsa, a Petőfi Sándor Deák pályám című verse. Ez azért olyan érdekes, mert a latin és magyar szavak váltakoznak benne, és jó kis gunyoros, humoros Spajda Jánosnak a zenéje, ez teljesen alátámasztja ezt a hangulatot. Az érzelmek színes skáláját hallhatják koncertünkön, a vidám fallaláktól kezdve a szerelmi bánatig, minden megtalálható műsorokban. Én nagyon várom ezt a koncertet, és azt sajnálom, hogy éneklés közben nem tudok táncolni, nem lehet. Remélem a közönség is ezt fogja érezni. A szórakozás garantált, várjuk Önöket sok szeretettel a BMC-be március 1-én 17 órára.